Sziasztok! Lássuk, mi újság a szeretett személlyel. Mit lehet róla tudni egyáltalán? Hogy van? Éle, hal-e? Értetek? Vagy valaki másért? Úgyhogy meg is nézzük, jó? Kezdjünk is hozzá. Elmondanám, hogy a személyre szólót szeretnétek, ugyanilyet csak, amiben a ti nevetek szerepel, és a kedveseteké, akkor a leírásban ott van a videós párkapcsolati elemzés, úgyhogy rákattinthat, fizet, és megy is. Szóval lássuk, mi újság a szeretett személlyel? Ezzel mi újság vele? Mit lehet róla tudni? Mi történik vele éppen? Én úgy látom, hogy ez a szeretett személy a gyermeki énjét hagyja maga mögött, illetve nem azt a gyermeki énjét, aki játékos, aki felhőtlen, hanem a gyermekies viselkedését. Olyan, mintha eddig ez a személy nagyon sokszor, függetlenül a korától, úgy viselkedett volna, mint egy gyerek. Nem vállalt felelősséget, nem akarta elfogadni a mások véleményét, nem akart kompromisszumokat kötni, hanem időnként a hisztibe menekült bele, és amikor nőként én magam is elkövettem ilyet, tehát amikor ilyet csinálunk, azt lássuk be, hogy az bizony gyermekies viselkedés. És olyan, mintha ez a személy itt most egy olyan változáson menne keresztül, amikor ezt a fajta viselkedését hagyja maga mögött. És lehetséges, hogy ez pontosan a családjával kapcsolatos, mármint ez a viselkedési stílus, ez a mód. Elképzelhető, hogy munkahelyén, vagy az élet más területén nem így szokott viselkedni, de bizony a családjában lehetséges. És most megint eszembe jut az, hogy akik ott 72-73-ban születtek, nekik bizony ez nagyon nagy sorsfeladat, vagy életfeladat, hogy ezt a fajta viselkedést felismerjék saját magukban, és maguk mögött hagyják. Tehát a felelősségvállalás számukra az egyik karmikus feladat, amit ebbe az inkarnációban magukra vállaltak. És ez ebben az érintett időszakban kivétel nélkül mindenkire igaz. Csak van, akire erősebben, van, akire kevésbé. Van, aki mondjuk már gyerekkorában letudta ezt a feladatot, vagy a nagy részét, és felnőtt korában már kevésbé éli meg, és van, aki egész akár 50 éves koráig is úgy viselkedik, hogyha neki problémája van, akkor a családjánál kezd, vagy keres menedéket, amivel alapvetően nincsen baj, csak akkor van baj, hogyha a felelősségvállalása helyett választja ezt, hogy majd a családon megvéd. Például, ha döntenie kell az életéről, a kapcsolatairól, vagy bármilyen nagyon nagy, jelentős döntés van az életében, és a döntés elől elmenekül, és elkezd hivatkozni, hogy a család, meg az egyebek, na ez ilyen típusú dolog. És úgy látom, hogy ez a személy most egy ilyen nagy változáson megy keresztül. Ez példa volt, de mármint, hogy akik így születtek, de mindenképpen egy ilyen gyermeki
viselkedés az, amit ő most kezd felismerni. De ez jelentheti például azt is, hogy éppen rádöbben arra, hogy milyen belső gyermek sérülése volt, és az miből eredt, és az ő milyen hatással van az ő életére, és azt próbálja korrigálni, tehát ilyet is jelenthet itt most ez az egész. De megkérdezzük akkor, hogy a halálról mit tudhatunk meg bővebben, mi az, amit még ezzel a személlyel kapcsolatosan megtudhatunk. És még kérek a vágyra is. Úgy látom, hogy ezen túlmenően, hogy ő neki ez a gyermeki sérülések, vagy a lélek feladat változás van folyamatban, még az is változás alatt áll, hogy az ő komfortzónáját hozzá kell igazítani a vágyaihoz. És ezek a vágyak időnként lehetnek olyanok, amelyik hát sok akadályba ütközik, sőt, olyan is lehet, hogy nem csak akadályba ütközik, hanem az ő saját félelmeivel kell neki megküzdeni, és ez jelenti az akadályt. És ehhez viszont egyfajta rálátásra van szüksége, ilyen a léleknek a szemszögéből, tehát amikor nem az anyag, az élet, a hétköznapi életünk szemszögéből kell megnézni a saját magát, hanem mint lélek. Tehát az ő életére úgy kell ránézni. Mondjuk ez feltételezi azt is, amit itt mondtam, hogy a gyermekényét hátrahagyja, hogy akkor tud már ezt megtenni, akkor tudja így hátrahagyni, hogyha bizony képes arra, hogy ő más szemszögből lássa a saját életét. És itt úgy látom, hogy ez a szeretett személy, ő most egy ilyen átalakuláson megy keresztül. Hát mondjuk ahhoz, hogyha azt veszem, hogy az elmúlt vasárnap és hétfőn pontosan ezeknek a sebeknek a gyógyítására szolgáló intenzív energiák voltak, akkor nem is csoda, hogy most azt látjuk, hogy ő érzékelte ezt az energiát, sőt, integrálta saját magába. És akkor itt most a házra kérnék szépen, hát ha megtudunk azzal kapcsolatosan, hogy mi az, ami az otthonában, milyen minta az, amelyikkel ő most éppen küzd. Nos, ez az a minta, amikor az ember egy szenvedélyes szerelmet érez, és nem tud vele mit csinálni, és ez például lehetséges olyan is, hogy amikor az ember fiatal korában szerelmes lesz, azaz lehetőséget kap arra, hogy, amint mondtam, ezt a gyermeki viselkedést, a gyermeki magatartást pontosabban, a döntésképtelenséget, ott azért jön például fiatalkorban egy ilyen mélységesen mély szerelem az életébe, hogy lehetőséget kapjon arra, hogy ezt a fajta karmikus feladatát megoldja és felvállalja az ezzel járó felelősséget, ezzel a mély szerelemmel. És ha ő nem tette meg annak idején, már pedig itt elésen arra utalnak, hogy itt lehet, hogy családi karma általi terheltség miatt ez nagyon-nagyon nehéz volt neki, akkor ilyenkor van az, hogy a lélek azt választja, vagy az ember fia lánya, azt választja, hogy elmenekül abból a mély érzelemmel párosult vagy társult kapcsolatból, mert képtelen annak a mélységeit felvállalni, bevállalni, és ilyenkor ugye visszamenekül a szülői házba, vagy legalábbis abba a mintába, és ott marad neki a fájdalom, a gyász, ilyenkor falat húz az ember fia lánya, és most elérkezett egy olyan időszak az életébe, amikor ismét szembesítik azzal, hogy jött valaki,
Jött valaki az életébe, aki ezt a mélységes mély szerelmet felébresztette benne, és szembesül azzal, hogy mi történt az ő életében korábban, a családjában, a mintáiban. Érdekes, hogy most ezt látom, hogy valaki ismét felébresztette benne ezt a nagyon mély érzéseket, és ennek hatására kezdi ő ezt így másképp, más szemszögből látni. És most már igazán kíváncsi vagyok arra, hogy ti vagytok-e esetleg azok, akik ezt a mélységes mély szerelmet, érzelmet felébresztettétek benne. Úgyhogy megkérdezzük azt, hogy ez a szeretett személy gondol-e a nézőre, gondol-e rád? Ez a szeretett személy gondol-e a nézőre? Ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre? Mit gondol róla, ha rágondol? Mit tudhatunk meg erről? Ez a szeretett személy. Kettő variáció jön ebből, mert az első az volt, hogy hát persze, te vagy a szívének a választottja, aki lehetséges, A-verzió, aki lehetséges, hogy idősebb vagy tőle, valamilyen szinten, vagy érettebb gondolkodásban, mondjuk az, amit az előbb láttunk, lehetséges, hogy ő érzékeli rajtad azt, hogy te jobban felelősségvállaló személy vagy, mint ő, bizonyos dolgokban te érettebben tudsz, vagy képes vagy érettebben viselkedni, ezt is jelentheti itt az, hogy idősebb vagy tőle. A lényeg az, hogy téged egy olyan személynek lát, aki sokkal magabiztosabb, jobban eligazodik a világban, és akit ő nagyon szeretne, akivel ő nagyon szeretne egy mély, tartós kapcsolatot, amely a szenvedélyeken is alapszik, tehát ahol nagyon erősek a szenvedélyek, ugyanakkor pedig ezek a szenvedélyek az egyébként az ő életében meglévő hiányállapotot azt úgy megszüntetnék. Ez az A-verzió, tehát, hogyha rád gondol, akkor ez a kívánság fogalmazódik meg benne. A B-verzió az, hogy amikor rád gondol, akkor te, mint a szívének választottja jelentsz meg, de van az életében a környezete, ahol a környezetben van egy vagy több személy vagy körülmény, ami olyan kapcsolati mintát mutat neki, vagy mutatott a múltban, ahol a problémák azok állandóak voltak, és ahol ennek következtében, mivel nem volt meg a harmónia, hanem állandó küzdelem és bonyodalmak voltak, ezért ott a hiány ütötte fel a fejét, tehát, hogy olyan, mintha rád gondolna, akkor azért is vagy a szívének választottja, mert hogy ezzel teljesen ellentétes a te tisztaságod, a te vonzó személyed, és ezt ő nagyon is kontrasztosnak találja az eddigi megtapasztalásaival szemben. Na, de akkor lássuk, hogy mit jelent itt az özvegyasszony, mert ugye két verziót is elmondtam, úgyhogy lássuk, hogy valami bővebbet megtudhatunk az özvegyasszonyról, és akkor itt rábízzuk az égi segítőmre azt, hogy melyik verziót, vagy esetleg mutat egy harmadikat. Szóval az özvegyasszonyra mit tudhatunk meg még róla?
egy harmadikat mutattak meg, mert nem csak az jut eszébe veled kapcsolatosan, hogy te milyen csodás személyiség vagy, hanem azok a félelmek is előjönnek, hogy mi van, ha kiderül, hogy az ő vágyai, a veled kapcsolatos vágyai, azok nem igazak, nem tiszták, vagy mi van akkor, hogyha te meggondolod magad. És itt ez nagyon érdekes, mert egyrészt a bizonytalanságot is jelöli, azt, hogy ő magában bizonytalan, vagy mondjuk téged túlságosan magas polcra helyez, másrészt pedig a hamis vágyak tekintetében nem érdekes, úgy látszik, mert amikor elkezdtem mondani, akkor jött, és akkor egyszer csak eltűnt, de úgy kompletten minden eltűnt. Azért is mondtam, hogy így nagyon érdekes, ahogyan szokták eltüntetni azokat a dolgokat, aminek most itt nincs relevanciája. Na mindegy, szóval az a lényeg, hogy ő biztosan a félelmek is felébrednek benne, veled kapcsolatosan, hogy mi van, ha kiderül, hogy amit ő beképzel, az csak ábránt. Mi van, ha a valóságban ez jön, és hogy az ő vágyai, azoknak semmi realitás alapja nincsen. Jó, és akkor a szerencsétlenségre is kérnék szépen, hogy az mit jelent. Itt azt erősítik, vagy arra kaptam plusz megerősítést, hogy az otthoni minták alapján lehetséges, hogy ő egy olyan környezetben nevelkedett, vagy az ő családjában az az elfogadott hozzáállás, hogy végső kitartani. Tehát nincs olyan, hogy vállás. Nincs olyan, hogy változtatás. Nincs olyan, hogy felrugok szabályokat. Tehát, hogy ő náluk olyan erős volt ez a fajta, a családban ez a fajta elvárás, hogy amit itt szokás, azt bármi történik, azt meg kell tartani. Vannak olyan népcsoportok is, ahol ezt így nem lehet csak úgy otthagyni, anélkül, hogy ki ne tagadnák. És akkor például itt a kitagadás, ez valószínűleg megint azért jutott eszembe, mert hogy itt az előbb a gyermek volt a középső lap, tehát hogy a gyermeki létezésnek az egyik maga mögött hagyása az, hogy bevállalja valaki a kitagadást a családból. Csak azért, mert ő eljutott arra a lelki szintre, hogy azt mondja, hogy ezt én akkor sem tudom elfogadni, és ennek velejárójaként én vállalom a kitagadást is. Ez is egyfajta felnövés a gyermeki állapotból, vagy a gyermeki létből. Jó, és akkor megnézzük még, hogy mit jelent a kevés pénz. Hát, mint ahogy mondtam az A-verziónál, tehát, hogy az a veled való kapcsolata az annyira heves, intenzív lenne, hogy abból a hiányállapotból, amiben ő most van, vagy eddig volt, addig abból őt simán ki tudnál rántani, vagy a veled való kapcsolat az őt kiszedni ebből, ahogyan ő eddig élt, vagy megélte az életét. És ez teljesen természetes, hogyha abba gondolunk bele, hogy valaki
és sokan vannak úgy, hogy úgy mondjam, kakukfiókák a saját családjukban, hogy nem olyanok, mint a testvérek, nem olyan, mint a család többi tagja. Ilyen nagyon gyakran előfordul, főleg olyanokkal fordul elő, akinek más dolga van, tehát aki azért születik abba a családba, hogy ott ilyen nagy horderejű változásokat indítson be, és lehet, hogy neki most érkezett el ennek a pillanata, hogy akkor az élet feladatát, mármint, hogy abban a családban ezt a nagy változást beindítsa, ezt most kezdi el. De akkor megnézzük, hogy mit érez irántad ez a szeretett személy, szóval a néző iránt mit érez ez a szeretett személy, mit érez, milyen érzései vannak. Milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek. Nagyon-nagyon szeretne találkozni, legalábbis gondolatai szintjén, és nagyon bízik abban, hogy a sors hozzá segíti őt, vagy titeket ahhoz, hogy ez a találkozás létrejöjjön, és mit hagyjon maga mögött, tehát itt most a tolvajra kérnék szépen, mert hogy valamit maga mögött is kellene hagynia. Hát bizony itt az érzésekkel összefüggésben azokat a beteges gondolatait vagy ígéreteit, amit ő korábban magának tett, például, hogy én aztán sosem leszek szerelmes, hogy én aztán nem. Tehát, hogy mint a példaként elmondtam, hogy van olyan, hogy fiatalkorban azért jön egy ilyen nagyon mély, megrázó érzelmi kapcsolódás az életébe valakinek, hogy ott felmerje vállalni, és hamar letudja mondjuk így az érzelmi kibontakozást, és van, aki nem teszi meg, aztán elkezd ígéreteket, hogy én többet nem leszek szerelmes, meg én tőlem mindenki elmehet, és itt pedig látjuk, hogy oda jutott, hogy felismeri azt, hogy ezeket a régi berögződéseit azt jó lenne maga mögött hagyni, mert az gátolja, vagy akadályozza az ő szerelmének, vagy érzéseinek a megnyilvánulását. És ezen is sokat gondolkodik pillanatnyilag, és a látogatásra is kérnék szépen. Amit mondtam, hogy ő azon gondolkodik, hogy hogyan lehetne ezt megvalósítani, és hogy itt is már a sorsnak a beavatkozását éreztem, de itt határozottan azt mutatják, hogy ő abban reménykedik, hogy az égiek elhárítják az akadályokat, amelyek megakadályoznak benneteket a találkozásban. És akkor még mire gondol ő? Gondolatára kérnék szépen, hogy milyen gondolatai vannak még így érzéseiben veled kapcsolatban. Az eddigi tapasztalatai azt újra és újra előjönnek benne, és elbizonytalanítják a tekintetben, hogy bízhat-e benned, mennyire reménykedhet abban, hogyha te azt mondtad, hogy vársz rá, vagy azt mondtad, hogy ez más kapcsolódás, tehát hogy itt a kételj jön elő, eddig nem nagyon tűnt, vagy eddig nem mutatkozott, de itt most előjött az, hogy azért vannak benne kételyek veled kapcsolatban is, de nem a te részedről, hanem az, hogy ő bizonytalanodik el újra és újra, mint ahogy az előbb láttuk, hogy ha ő leértékeli magát, alábecsüli magát, akkor lehetséges ez,
hogy nő nem tartja méltónak magát arra, hogyha te mondtál valamit, akkor azt te meg is tartsd, tehát hogy a ti kapcsolatotokat illetően. És akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő néhány napban ez a kettőtök kapcsolata, vagy hogy ő fog-e jönni feléd, fog-e keresni téged, fog-e bármit tenni, tehát mire számíthat a néző, ez a kérdés, mire számíthat a néző szeretett személyével kapcsolatosan a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző. És itt láttam egy kommentet, hogy hogyan írjak, vagy hogyan mondjam meg, hogyan beszéljek. Amikor így a néző felé fölteszem a kérdést, akkor az nem nektek szól, az az én segítőimnek szól, vagy segítőmnek, hogy ő pontosan értse, hogy én mire gondolok, ezért fogalmazok úgy, ahogy. Úgyhogy nem véletlen, nem zavaromban, hanem pontosan azért, mert egyszer nektek, nézőknek beszélek, másszor pedig másnak, aki éppen segít. Szóval most ugye az volt a kérdés, hogy mire számíthattok ti ettől a szeretett személytől a következő időszakban. Megmarad benne a nagy szenvedély, a tűz, megmarad az elhatározás is, hogy egy új szakaszt indítson az életében, viszont azt látom, hogy még nagyon sok problémája van a tartós kapcsolattal, és akkor erre kérnék szépen plusz információt a házasság lapjára, hogy ezzel kapcsolatban mit tudhatunk meg, a házasság. És itt ismét megjelensz, mint szívének választottja. Igen, szóval, hogy itt a közös szokások kialakítása, vagy a közös élmények létrehozásával összefüggésben is lesznek már gondolatai, illetve azon is elgondolkodik, hogy hogyan lehetne köztetek bármilyen közös dolog. Elképzelhető, hogy például azért, mert nagyon különböző a társadalmi rétegetek, vagy az iskolázottságotok, vagy a szokásaitok, vagy a komfortzónátok, tehát nagyon-nagyon sok minden lehet különböző, ami miatt ő ezen gondolkodik, de alapvetően, hogyha valaki bármelyik őtök mondjuk hosszú évek óta egyedül él, a másik meg nem szokott ehhez hozzá, vagy mindketten külön éltek, vagy egyedül éltek már hosszú ideje, akkor saját rigójával, saját szokásokkal, és akkor azt hogy lehet összeegyeztetni, tehát elképzelhető, hogy akár ilyen dolgokon is járhat az esze, és akkor még itt kérnék szépen a szerencsétlenségre is valami plusz információt. Hát amit mutatnak, az, hogy hagyja már maga mögött ezt a rengeteg bizonytalankodást, hogy most hogyan alakul a ti találkozásotok, és hogy mi változik, vagy lesz változás, vagy szóval, hogy ez a rengeteg bizonytalankodás, ami benne van, és amire az előbb is már több utalás volt, hogy az ő kishitűségével lehet az alapja, de itt most azt mutatják, hogy a következő időszakban
ebben ő neki egyfajta gyógyulás, tehát lehet, hogy abban jön az új szakasz az életében, hogy itten segítik az égi energiák, a égi segítők abban, hogy ez az önbizalom hiánya az javuljon, kiegyenlítődjön, és végre kezdjen több önbizalma lenni, mint ami eddig volt, legalábbis veled kapcsolatos dolgaiban. Úgyhogy konkrétan nem azt látom, hogy itt jönni fog, viszont azt látom, hogy jöhet. Tehát néhány nézőnél, néhányatoknál előfordulhat, hogy konkrétan meg lesznek a találkozások, a többi esetben pedig ilyen nagyon aprólékos részletkidolgozások vannak éppen folyamatban az ő fejében, az ő gondolkodásában, a hozzáállásában, ami nektek alkalmat ad arra, hogy a saját türelmeteken dolgozzatok, hogy türelmesek legyetek, a elfogadásotokat, mert nagyon fontos, nem csak az, hogy na, akkor összeköltözünk, hanem utána jön még a neheze, hogy mint amit itt is látunk, hogy milyen szokásokkal, vagy hogyan lehet ezt a kapcsolatot működtetni. Tehát, hogy ehhez türelem kell, elfogadás kell, és ezt már most lehetőség van mindenkinek gyakorolni, vagy elkezdeni ezen gondolkodni, hogy mi az, amit nem, ami a piros vonal, hogy na ezt aztán végképp nem vagyok hajlandó eltörni, és akár úgy is, hogy elkezdeni összeírni, és akkor kiderül, hogy mennyi minden van az, ami esetleg gátló tényező egy kapcsolatnál, de nagyon sok mindenre alkalmas lehet, hogyha így nekiálltok és összeírjátok, hogy ha ti összeköltöznétek, akkor mi az, amit ti nem szeretnétek a mindennapok során megtapasztalni, és ezt így tényleg papírra vetni, aztán másnap átolvasni, és akkor úgy átgondolni. Ez egy ötlet arra, hogy hogyan lehet felkészülni ésszel is, és nem csak szívvel egy kapcsolatra, mert bizony utána jönnek a nehezebb dolgok, vagy időszakok. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok. Köszönöm, hogyha megírjátok azt, hogy hasznosak-e ezek a értelmezések, vagy például itt ez az ötlet a végén, hogy készüljetek addig, amíg ő megérkezik, hogy ezt mennyire tartjátok hasznosnak, megcsináljátok-e. Szóval, hogyha ilyeneket megírtok, vagy visszajeleztek, köszönöm, és mint mondtam, el szoktam olvasni, és amikor így jön a kirakás során, akkor vissza is jelzek. Úgy külön nem írom fel, hogy kinek mit gondolnék mondani, vagy válaszolni, akinek így nem írom meg rögtön. Szóval, de azért így reagálok. Szóval írjátok meg, kérlek, a kommentbe, hogy hogyan gondolkodtok erről, mi a véleményetek. Nagyon szívesen olvasom. Ha egyéni kirakást kértek, ahol azt szeretnétek, hogy beszéljük meg a dolgokat, ahol akár ilyen ötletet, tanácsot kérnétek, arra itt van a link, az is, illetve az elérhetőségem, az e-mailes, de azt is lehet a webshopban kifizetni, és akkor utólag vesszük fel a kapcsolatot, szóval erre is van lehetőség. Ezekre a belső gyermekgyógyítós kurzusokra is van lehetőség, minden ott van a leírásban, mint ahogy a blogbejegyzések, ami ingyenes. És köszönöm szépen a like-ot, ha tetszik, és köszönöm a feliratkozást, hamarosan elérjük az 5500-ast, amikor egy különleges meglepetést tartogatok nektek, már kigondoltam már a részleteket is, úgyhogy amint megvan, akkor a következő videóban már fogok is jelezni erről, vagy beszélni. Szóval köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és addig is, amíg személyesen beszélünk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!